Sziasztok! Chris Gameplay vagyok, és most 3 darab árnyékládát és egy breakout fegyverládát fogok kinyitni. Reméljük a legjobbakat, aztán remélem ez a kis 3000 forintos kiadásom vissza fog térülni nekem. Hát akkor kezdjük a breakout fegyverládával. Szurkoljatok! Azért egy ilyennek örülnék, meg egy ilyennek is. Meg ezeknek is. Hát... Várjál, megvárjuk, amíg a pengén csillan egyet. Ó, de telibe. Na nézzük. Városi veszély. A legolcsóbb, amit lehetett. Na mindegy. Na most... Kulccsal próbálj, spec kimehet, holnap után bejöhet. Hopsz, jól leszel te ide nekem. Na hol csillanjon? Ez kell nekem. Vagy ezek. Ezek itt tökéletesek. Jó, azért nekem nem kell. Innen. Hát nagyon örülnék valamelyiknek, az biztos. Ez az USP-es, de jó lenne. Ez is, úristen. Na, hát akkor nézzük. Gyerünk. És ott volt egy jó. És fogadj. Jó. Ne. Állj meg. De királyság. Na, ez már egy jó dolog. Szerintem jól ér 2 eurót, de az is bőven jó nekem. Na, akkor most használjuk ezt. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hát akkor legyen ez. Most őt kérem. És már megvolt ő, most ő jön. Vagy egy kés. Vagy valamelyik második. Vagy a kés. Na várjuk ki a csillámlást. Nagyon jó. Gyerünk. Ne. Famas. Nem ám tovább ment volna, addig nem. Famas kapok. Na, ez gyönyörű állapotban van tényleg. Hát, látjátok, ilyet kell nyitni. Akkor nézzük az utolsót. Reméljük itt valami értelmeset kapunk. Most a késnek a... Na, csillanjál már meg ott. Nagyon jó. Na mindegy. Nagyon oké. Király. 2 euró. Vagy 3. Nagyon gyors. De ezt kaptuk ma legjobban, hát én nem tudom, hogy ez mit érhet, majd kiderül. Köszönöm a megtekintést. Chris Gameplay voltam, sziasztok!